Siketek, a jeltolmácsok, az értelmi fogyatékosok, a vakok és a mozgássérültek nehézségeivel. Tolerancia napot tartottak ugyanis a belvárosi Első István középiskolában, a civil szervezetek, valamint az Esélyek házának együttműködésével. Milyen napot kifolyólag lehet valaki mozgássérült? Tarsoly Márta 20 éves kora óta van kerekesszékhez kötve, egy baleset következtében sérült meg a gerince. Ő volt az esélyórák egyik előadója, bátran kérdezhettek tőle a fiatalok. A beszélgetés során kiderült az is, miért fontos a küszöb magassága, vagy hogyan tudnak segíteni a mozgássérült embereknek. Az ember, amikor már felépül, akkor azért nagyon sok mindent meg tud csinálni. Márta arra is rávilágított, hogy tolószékben is lehet teljes életet élni. Sportolni, utazni, vagy éppen bevásárolni. Mára ugyanis sokkal több lehetőségük van a mozgássérülteknek, mint évekkel ezelőtt. Azt mondja, a diákok nyitottak, közvetlenek az ilyen találkozásokkor. Nagyon pozitívak a visszajelzések, ezért is tartjuk most már évek óta az esélyórákat, mert a fiatalokat találjuk a legjobban megközelíthetőnek. Ők a legfogékonyabbak, rendszerint érdeklődők, most ebben az iskolában ezen a két órán nagyon-nagyon érdeklődő gyerekek voltak, nagyon jól reagáltak, és úgy gondoljuk, hogy velük érhetünk el hosszabb távon eredményt. Wiesler Dávid kipróbálhatta azt is, milyen kerekesszékkel közlekedni. Nem most találkozik először mozgássérült vagy értelmi sérült emberrel. Nekem van olyan ismerősöm, aki értelmi fogyatékos, a szomszédságban él, mondjuk nem súlyosan értelmi fogyatékos, el tudja látni az életét mondjuk. Az a része is nagyon tetszett, meg most a mozgássérültes rész is tetszik, meg ilyen helyzetben már lehettem, mert a Csodák palotájában ezzel ki lehetett próbálni így mozgássérültként közlekedni, és tényleg nem egyszerű dolog. Ebben a teremben ott jártunkkor jelelés folyt. A diákok szájról olvastak több-kevesebb sikerrel, de megismerkedtek azzal is, hogy melyik jel pontosan mit jelent. Az értelmi fogyatékosok, de a vakok mindennapjait is közelebb hozta a tolerancia nap az egészséges fiatalokhoz. A cél az, hogy az elfogadás ne csupán egy jól hangzó szlogen legyen, hanem a hasonló programok hatására természetessé váljon a sérült emberek jelenléte itt Székesfehérváron is. Örökbe.